Vegyétek tudomásul, hogy ti nem forradalmárok vagytok, hanem piszkos, rohadt ellenforradalmárok. Mától kezdve nem tárgyalunk veletek. Mától kezdve lövünk! Salgótarjánban hasonlóan játszottak le az események 1956 őszén, mint az ország többi településén. Októberben tüntetések kezdődtek. A városban ledöntötték a szovjet emlékművet, a helyi AVH-sok pedig pillanat alatt átszivárogtak Csehszlovákiába. A forradalom története azonban nem ért véget a november 4-i szovjet bevonulással. Az ellenállás vezetését és egyes települések irányítását országszerte a munkástanácsok vették át, amire sem a szovjetek, sem a Kádár kormány nem találta az ellenszert. Hiszen pont a munkásságnak kellett volna a rendszerbázisát alkotnia. Minthogy más megoldással nem tudtak felülkerekedni a helyzeten, így az erőszakos fellépés mellett döntöttek. Steigerwald Otto, a Salgótarjáni Munkástanács elnökhelyettese december 8-án szeretett volna tárgyalni Budapesten Kádár Jánossal, aki azonban ezt elutasította. Ekkor közölte a Steigerwald vezette küldöttséggel ordítozva a másik moszkovita, Marosán György, hogy mától kezdve lőni fognak. Mire a salgótarjániak kijutottak a parlamentből, odahaza már megtörtént a tragédia. Aznap reggel ugyanis Kádárék bizalmi embere, Házi Sándor vezérőrnagy parancsára letartóztatták Salgótarjánban az egyik munkástanácsi vezetőt, Gál Lajost, és a forradalom idején szabadult Vicián Tamást, akit korábban politikai okokból börtönöztek be. A letartóztatások híre futótűzként terjedt a városban, hamarosan az üveggyári és a tűzhelygyári munkások, a bányászok, valamint további helybéliek a rendőrkapitányság és a megyei tanács épülete elé siettek. Délelőtt 11-re már mintegy 3-4 ezer fősre duzzadt a tömeg. Követelték a letartóztatottak szabadon bocsátását, a szovjet csapatok kivonását, szidalmazták a kivezényelt karhatalmistákat, népnyelven a pufajkásokat, és kinyilvánították, hogy nem ismerik el a Kádár kormányt. Eközben a szovjet katonák 2 tankkal megszállták a rendőrség előtti területet, a pufajkások a megyei tanács épülete előtt helyezkedtek, a mellékutcákat pedig lezárták, ami egyértelműen arra utal, hogy itt nem tömegoszlatás, hanem példastatuálás volt a cél. Amikor Házi Sándor másodjára tett telefonon jelentést Budapestre a tüntetésről, ami békésen zajlott, akkor Tömpe István belügyminiszter helyettes világosan az értésére adta, hogy nem azért vannak ott, hogy meghátráljanak. Rövidesen megszólaltak a fegyverek. Először a pufajkások lőtték oldalról a tömeget, majd szemből tüzeltek a szovjetek. Az áldozatok egy részét a hátán érte a lövés menekülés közben, ami szintén bizonyítja, hogy itt alapvetően nem tömegoszlatásról volt szó. Ugyancsak az előre eltervezett fegyveres megtorlás mellett szól, hogy a helyben legaktívabb acélgyáriak késve indultak el a tüntetésre, és nem is értek oda, hiszen a gyárigazgatót telefonon felszólította a felvonulás megakadályozására a szintén acélgyári karhatalmista Darázs István. A kegyetlen mészárlás áldozatainak teljes száma máig nem ismert. 46 halálos áldozatról tudunk bizonyítottan. Ebből 11 nő és 2 gyermek volt, valamint további közel 100 sebesültet szállítottak kórházba. Mi alatt a salgótarjániak tömegesen vért adtak a sebesültek javára, a szovjetek gyorsan röplapokat nyomtattak, amelyekben ellenforradalmi provokációnak minősítették az eseményeket, és azt a nyilvánvaló hazugságot híresztelték, miszerint a tüntetők kezdtek lőni a karhatalmistákra, akik csak védekeztek. A következő nap megjelent Népszabadság nem csak ezt vette át, de a hazugságot még azzal is megtoldotta, hogy az üveggyárból 2 nyilas terelte ki erőszakkal a tömeget tüntetni. Az események itt nem értek véget.
4 nappal később a munkástanácsok és a nemzetőrség 2 vezetőjét kegyetlen kínzás után meggyilkolták, és az Ipoly folyóba vetették holttestüket. Hamarosan tucatnyi helyen hasonlóan brutális módon törték meg az ellenállást az országban. Az egykor fegyvertelen civilek közé lövető tisztek és a saját honfitársaik közé tüzelő pufajkások érdemi felelősségre vonása azonban a rendszerváltás után is elmaradt.